Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, ez itt a Keresztkérdés külön kiadása, állandó vendégünk professzor Hak Péter egyetemi tanár lelkész. Nagyon szépen köszönöm, hogy így is tudunk beszélni. Köszönöm a lehetőséget, szervusz, köszöntöm a kedves hallgatókat is. Két fő témát hoztam erre a mai alkalomra. Az egyik ugye az iráni és izraeli konfliktus, amelynek még a vége nem látszik, és a hétvégén kezdődött el, mindenki figyel erre is fél szemmel, és az a fajta botrány a másik témánk, amely Brüsszelben történt tegnap délután kora este, amikor is a NATCON konferenciát, a Nemzeti Konzervatívoknak a konferenciáját a rendőrök feloszlatták, bezárták a helységet, illetve félbeszakították. És lehet, hogy ezzel is kezdeném itt az elején, mert a közel-keleti konfliktusról fogunk tudni beszélni még később is, és egyrészt érdekelne a véleményed ezzel kapcsolatban, most úgy tűnik, hogy egyébként a mai nap folytatódhat ez a konferencia, és a bíróság azt a polgármesteri határozatot, amelyet Brüsszel polgármestere hozott, így módon felülírta. Mit látsz te ebben a helyzetben? Hát én azt gondolom, hogy ez egy általános nyugat-európai jelenségnek egy újabb megnyilvánulása, akik figyelték akár az amerikai, akár a nyugat-európai konzervatívok küzdelmét az elmúlt években, azok láthatták, hogy ugye például Ben Shapiro vagy más konzervatív véleményvezérek rendkívül nehezen, gyakorlatilag életveszélyben tudtak csak előadásokat vagy fórumokat tartani amerikai egyetemeken. Ugye gyakorlatilag a szélső baloldali erők, magukat progresszívnak valló politikai erők, azok abszolút nem tolerálnak a saját nézeteiknél, saját narratívájuktól eltérő bármilyen nézetet. Ugye erőszakosan lépnek fel, tehát Amerikában egyetemeken tartottak erőszakos tüntetéseket, épületeket rongáltak meg. Ugye Ben Shapirónak hát nagyon sok pénzt kell elköltenie arra, hogy saját személyes biztonságáról gondoskodjon, biztonsági személyzet vigyáz rá, a fellépéseit rendőröknek kell támogatni, de ugyanez a jelenség, ugye most látható a következő témák szempontjából is érdekes, hogy ugyanez a szélső baloldal összefog az iszlám fasisztákkal is, az Izraelt megsemmisíteni akaró iszlamistákkal Európában. Ugye ők erőszakos tüntetéseket tartanak, zsidó épületeket blokkád alá akarnak vonni. Az ő progresszív nézeteiktől eltérő nézeteket valló előadók ellen tüntetéseket szerveznek az egyetemeken, professzorok elbocsátását szorgalmazzák, közösségi médiában letiltatják, ugye ezt bizonyos értelemben a Hit Rádió is megtapasztalta, ugye a Facebookon, ha valami olyat találnak mondani a szereplők, ami nem tetszik ezeknek a köröknek, akkor egyszerűen elnémítással, letiltással válaszolnak. Tehát én egyetértek azokkal, akik azt mondják ebben az ügyben, hogy ez a kommunizmus idején volt. Ugye én az életem egy részét, közel 30 évet kommunista rendszerben éltem. Azt kell mondanom, hogy 80-as években már nem is volt ilyen brutális, de újra itt van, hogy csak egyféle nézet lehet elfogadható, csak egyféle nézet jelenhet meg. Ők maguk döntik el azt, hogy ki az, aki megszólalhat, és ki az, aki nem. Meggyőződésem, hogy ez egy durván az Európai Emberi Jogi Egyezménnyel ellentétes lépés volt a brüsszeli polgármester részéről, alapvető szabadságjogokat korlátozott, a rendezvény, amivel csak annyi volt a baj, hogy nem tetszettek az ott elhangzott nézetek embereknek. Eznek a rendezvénynek az ellehetetlenítési kísérlete, és ehhez az államhatalom, a rendőrség igénybevétele a létező legrosszabb emlékeket idézi. De újra mondom, nem független jelenség, tehát aki azt állítja, hogy ez egy egyszeri, kivételes, és a szélső baloldaltól, vagy a baloldaltól idegen megmozdulás, az nem mond igazat, mert tulajdonképpen ez egy trendnek az egyik állomása. Ugye az is érdekes volt, néhány sajtótermék felhívta a figyelmet arra, hogy ugyanez a brüsszeli polgármester
nagy örömmel fogadta talán a tavalyi évben Teherán polgármesterét, aki hát az egyik legbrutálisabb szabadság korlátozó elnyomó rendszert szolgálja ki Teheránban. Igen, ugye erről a polgármesterről még azt is lehetett olvasni, vagy hallani, most nyilván a személye érdekes lett azon nyomban, ahogy ez a botrány kikerült, hogy ugye egy szocialista baloldali politikusról beszélünk, és tehát egy bevándorló Brüsszelben, tehát belga és török állampolgár egyszerre is, tehát nyilván, hogy van egy ilyen olvasata is ennek az egész ügynek, de ugye visszatérnék oda, hogy azért azt lehetett látni, hogy miniszterelnöki szinten is nagyon sokan elítélték ezt a fajta rendőri beavatkozást itt a konferencia körül, ami talán egy jó hír, és felül is írták, úgy tűnik ugye a polgármesternek ezt a fajta határozatát, és ma elkezdődhet ez a konferencia. Na de itt van az a kérdés, hogy már a konferenciát megelőzően is már akadályokba ütköztek a szervezők, mert a helyszínt is többször megváltoztatták, illetve ment egyfajta olyan propaganda is maga a konferencia ellen, hogy ez egy szélsőjobboldali, radikális, vállalhatatlan nézeteket valló konferencia lesz. Na most a felszólalóknak a listájában ugye politikusok vannak, főleg Orbán Viktor ma fog felszólalni ezen a konferencián, és talán egy olyan személy van ezen a listán, aki radikálisabbnak mondható, csak hát kérdés az, hogy mit nevezünk ma már radikálisnak, vagy szélsőségesnek, tehát hogy az ember néha úgy érzi, hogy mindenre ezt most már rá lehet mondani, és minden lehet közbiztonsági kockázat. Igen, és minden gyűlöletbeszéd, ami nekem nem tetszik, mondják ugyanezek az emberek. Hát ugye ezért mondom azt, amit mondtam az előbb is, hogy ez egy korszellem, tehát abszolút nem egy rendkívüli esemény. Örömteli, hogy még van lehetőség arra, hogy jogilag orvosolják. Ha jól értem a hírekből, akkor a brüsszeli bíróság, most számomra nem teljesen világos, hogy az első döntés mögött is volt-e valamilyen bírói határozat, vagy az csak a polgármesternek a döntése volt, és azt bírálta felül a bíróság, vagy egy korábbi bírósági döntést bírált felül a mai napon, amikor beszélgetünk szerdán az illetékes bíróság, és örömteli, hogy a miniszterelnök is szóvá teszi, de hát ez annyira kézenfekvő, hogy de hát nyilván nem tehetnek mást az európai politikusok, mint szóvá teszik ezt, mert egyértelmű, hogy ez nem egy uszító, nem egy gyűlöletkeltő konferencia, azok a nézetek, amiket itt képviselnek, ezek sokaknak nem tetszenek, nyilván a bevándorlás mellett kiállóknak, a multikulturalizmust, a családellenes politikát, ugye az abortuszt alapvető joggá nyilvánítóknak, a konzervatív nézetek nem tetszenek, és ehhez joguk van, hogy ne tetszen nekik, amihez nincs joguk, az erőszak és a fenyegetés, amit újra mondom, hogy a baloldal széles körben gyakorol. Ugye látjuk Magyarországot érintően is, ugye az olasz politikai elit is eléggé bele nyúlt abba az ügybe, ugye a Magyarországon letartóztatásban lévő antifa aktivista, akik ugye súlyos sérülést okoztak olyan személyeknek, akikkel nem értettek egyet, és az ő ügyükben, ugye az olasz politikai életben sokan megnyilvánultak, ezzel mint egy legitimálva az, hogy a politikai nézeteket úgy is ki lehet fejezni, hogy megfenyegettem azokat az intézményeket, amik helyt adnak neki, vagy azokat az embereket, akik a tulajdonosai ilyen konferenciatermeknek erőszakos tüntetést gerjesztek. Ugye itt is, ha jól értem, a polgármesternek az volt a hivatkozási alapja, hogy ugye a közrendet megzavarja, mert hogy arra számít, hogy erőszakos tüntetések történjenek. Ugye az alapvető jogok, az Európai Emberi Jogi Egyezmény az állam kötelességévé teszi a véleménynyilvánítás szabadságának biztosítását abban az összefüggésben, és hogy az ellentétes véleményt se lehessen elfojtani. Tehát nem csak annyit jelent a szólás és véleménynyilvánítás szabadsága, hogy az állam a szabad véleménynyilvánítást nem fenyegetheti, ő maga nem folythatja el a nézeteket, csak azokat, amik közvetlen veszélyt jelentenek, és egyértelműen gyűlöletre uszítanak, de az államnak feladata az, hogy megvédje a konzervatívokat,
a liberálisoktól, de természetesen ugyanezt mondanám akkor is, hogyha egy baloldali rendezvényt akarnának jobboldaliak erőszakosan lehetetlenné tenni. Tehát senkinek nincs joga ahhoz, hogy mások véleményét erőszakkal elfojtsa. Hogyha egy vélemény jogszabályba ütközik, akkor vannak hatóságok, amik fel tudnak lépni, de itt erről szó sincsen. Tehát itt tényleg csak arról van szó, hogy az ő világképüktől, az ő értékrendjüktől, az általuk képviselt ideológiától eltérő ideológiát képviselnek a konzervatívok. Ugye a hisztériának részben az az oka, hogy jól látható, hogy egész Európában ez a felfogás egyre erősebbé válik. Ugye Magyarország ebben ugye kiemelkedő, hiszen most már folyamatosan 14 éve ez a konzervatív nemzeti ideológia van kormányon. Lengyelországban is nagyon erős, ugyan a legutóbbi választást a konzervatívok ellen szerveződött nagyon széles koalíció megnyerte, de a legtöbb szavazatot ugye a Jog és Igazságosság pártja szerezte meg Lengyelországban. Németországban az AfD egyre erősebb párttá válik, Ausztriában a Szabadságpárt válik egyre erősebbé, Olaszországban szintén erősödnek a konzervatív nemzeti pártok. Ez nyilvánvalóan zavarja azokat, akik hát ideológiai monopóliumot akarnának érvényesíteni, és akik például az Európa Parlamenten akarnak keresztül vinni olyan szélsőségesen liberális nézeteket, amikkel az európai nemzetek többsége nem ért egyet. Ugye ilyen volt nemrég az Európa Parlamentben a migrációs paktumnak az elfogadása, és hát ilyen törekvés például az abortusz európai alapjoggá nyilvánítására irányuló törekvés, és hát még sorolhatnánk a gender ideológiának a törvények szintjére emelését, és bárki, aki ezek ellen felszólal, azt megfélemlítik, megfenyegetik, azt közvetlen veszélynek teszik ki, be akarják tiltatni, el akarják hallgattatni, durva, gyűlölködő kampányt folytatnak ellene, és úgy gondolják, hogy mindent megtehetnek, amit akarnak. Tegnap egy uniós szakértőt kérdeztem a témában, és úgy fogalmazott, hogy Brüsszelben érzékelhető egyfajta félelem, ő konkrétan azt mondta, hogy pánik azzal kapcsolatban, amiről most te is beszéltél, hogy ez a fajta gondolkodásmód a konzervatív, a nemzetekben gondolkodó emberek többségbe kerülnek, és ez meg fog látszani a külön tagországokban is majd a választások után. Te mennyire látod, hogy mennyire kontraproduktív egyébként az, ami történt tegnap, mert ahogy látni a kiállásokat, sokan még olyanok is kiálltak egyébként a szólásszabadság mellett, és emellett a konferencia mellett, akik nem vallják ezeket az értékeket. Ugye ez egyik oldalról valószínűleg kontraproduktív, de valóban széleskörű felháborodást látunk. De a másik oldalon, ugye pont az előbb említett lengyel példát, vagy említhetném a holland példát is, ugye Geert Wilders pártja Hollandiában megnyerte a választásokat, de ő maga nem tud miniszterelnök lenni, mert olyan mértékben ellehetetlenítik ezzel. Tehát tulajdonképpen ezek a törekvések egy kicsit hasonlóak ahhoz, amit az izraeli konfliktusban a Hamas csinál, hogy rövid távon számukra úgy néz ki, hogy veszteség ez az ügy, de hosszú távon elérik azt, hogy a nézeteik egyre szélesebb körben terjednek, és úgymond szalonképessé válnak, tehát olyan nézetek, amik eddig elfogadhatatlanok voltak. És ugye sikerül tulajdonképpen elszigetelni a konzervatívokat, tehát hiába válnak a konzervatívok, vagy a nemzeti konzervatívok egy országban a legnagyobb politikai erővé, mint ahogy láttuk Lengyelországban vagy Hollandiában. Ugye ezekkel a megbélyegző taktikákkal, tehát hogy ők, ugye a baloldal mondja, hogy ezek szalonképtelenek, fasiszták, szélső jobboldaliak, ugye a magyar sajtóban is a baloldali sajtó ezt az egész konferenciát leszélső jobboldalizza,
Én azt gondolom, hogy egyre inkább úgy tűnik, mintha a szélső jobboldal képviselné már csak a normalitást, vagy azok, akiket szélső jobboldalinak bélyegeznek. Lehet, hogy ezek között, akik itt fellépnek, vannak szélső jobboldalik, de a fő irányvonaluk az biztos, hogy nem az, például az egyértelmű, hogy a magyar kormány nem szélső jobboldali, Orbán nézetei nem szélső jobboldaliak, mint ahogy Trump se szélső jobboldali, de látjuk, hogy az amerikai demokratáknak ugye fontos kampány technikájuk, hogy azt mondják, hogy ez élet-halál kérdés, a demokrácia vagy a diktatúra dől el, a lét, a nem lét kérdése, és ugye, hogyha létkérdésről, életkérdéséről van szó, akkor úgymond bármit meg lehet engedni, hogyha a fasizmust kell feltartóztatni, akkor még a jogokat is lehet korlátozni. És itt nem akarok áttérni egy másik témára, de az ugye egyre szélesebb körben elterjedő nézet, hogy például az ukrán-orosz konfliktusról a mainstreamtől eltérő nézeteket ne lehessen közvetíteni, hogy cenzúrázni lehessen olyan információforrásokat, amik nem úgy értelmezik a helyzetet, ahogy a mainstream. Most függetlenül attól, hogy igazuk van ezeknek, vagy nem, a szólásszabadság, ahogy azt jelentette klasszikusan, és a Magyar Alkotmánybíróság, amikor még betöltötte az igazi funkcióját, akkor ezt ki is mondta, hogy a szólásszabadság az ugye elsősorban a nekünk nem tetsző nézetek szabadságát jelenti. Ugye az nem igényel jogi védelmet, hogy a velünk egyetértők megszólalhatnak. A jogi védelem az azt jelenti, hogy a kisebbségben lévő nézetek képviselői is megszólalhatnak. Nyilván nem uszíthatnak, nem gyűlöletet, tehát nem szólíthatnak fel csoportok elleni erőszakra, vagy csoportok megölésére, de ugye azt látjuk, hogy azzal senkinek semmi problémája van, vagy nagyon keveseknek van problémája, hogy tízezrek Londonban, meg Párizsban követelhetik, hogy legyen egy palesztin állam a folyó és a tenger között, tehát Izrael számolják fel, a zsidóságot tűzzék el arról a területről, vagy írtsák ki. Ugye ennek van szabadsága, ezt a rendőrség biztosítja, de akik azt mondják, hogy ezeknek a nézetek, amik most szélső baloldalról megjelennek, ezek családellenes, emberellenes nézetek, ezek egyfajta halálkultuszt képviselnek az abortusz ügyében. Ugye ezeket az ellentétes nézeteket már el akarják hallgatni, és mondom azt, rövid távon jó hír, hogy ez ellen sokan tiltakoznak, de ugyanakkor a másik kezükkel megszavazzák azokat a döntéseket, amik például a sajtó cenzúrázását eredményezik. Nem igazán nincsen generális felháborodás abban, ahogy a Facebook teljesen random módon mindenfajta átlátható, tisztességes, a felek meghallgatásán épülő eljárást kihagyva egyszerűen letilt oldalakat, letilt nézeteket, gondolatokat, személyeket olyan mondatokért, amikben az égvilágon semmilyen gyűlöletkeltés nincsen. Tehát tulajdonképpen történik a társadalom hozzászoktatása ahhoz, hogy a szólásszabadságot úgy értelmezzék, hogy lehet mondani mindazt, amit szabad, de bizonyos nézeteket el lehet hallgattatni. Mondom, ez most egy fontos csata volt, amit úgy tűnik, hogy megnyernek, bár várjuk meg a végét, mert kérdés, hogy lesznek-e most erőszakos tüntetések, és azok megakadályozzák-e, hogy ez a konferencia lefolyjon. Kérdés, hogy a belga rendőrség meg tudja védeni a résztvevőket. Ugye azért láttunk példákat, amikor ilyen jobboldali konferenciák résztvevői közvetlen veszélybe kerültek ilyen utcai csőcselék támadása miatt. Szóval ez azért egy bonyolult kérdés, vagy ugyanakkor emlékezzünk vissza, csak gyorsan túllép a mai rövid távú memóriára épülő világkultúra azokról az erőszakos zavargásokról, amik a Black Lives Matter mozgalom kapcsán kialakultak, ugye egész városrészek váltak ostrom területté, épületeket gyújtottak fel, autókat égettek, de ugyanez Párizsban is. Szóval sajnos azt kell mondanom, hogy az eltérő nézetek erőszakos elhallgattatása az egyre inkább
normává válik a baloldalon, és egyre inkább elfogadhatóvá válik. Mint ahogy például ugye tömegek ünneplik azt, hogy több száz ártatlan izraeli civil lemészároltak október 7-én, meg azt ünnepelték Torontóban a tüntetők azt, hogy Irán több száz rakétával megtámadja Izraelt. Szóval most már ilyen világban élünk, de ez bizonyos értelemben nem meglepő, mert ha megint a bibliai proféciákra visszatérünk, azok a proféciák hát ezt vetítik előre. Akkor még egy kérdést engedj meg itt az iráni-izraeli konfliktussal kapcsolatban. 14-én volt olyan magyar internetes portál, ahol megjelent egy cikk, és magyar szakértők azt taglalták benne, hogy ennek az egész konfliktusnak a megoldását leginkább az segíteni elő, ha Benjamin Netanyahu lemondana. Nagyon sok helyzetben látni azt, vagy most már egyre több olyan írás születik, inkább így fogalmazok, amelyben egyedüliként Benjamin Netanyahut teszik felelőssé magáért a háborúért, azt állítva, hogy neki egyébként politikailag ez a kedvezőbb megoldás, hogy tovább folyjon a háború, vagy akár eszkalálódjon is ez a helyzet, és néha olyan érzése van az embernek, minthogyha Benjamin Netanyahu lassan egy olyan személyé válna, itt a nyugati médiában, mint amilyen mondjuk Ahmadinejad volt, vagy nem is tudom, tehát hogy egy kicsit ilyen démonizálva van az ő szerepe. Te hogyan látod ezt? Hát ez ugyanaz a jelenség, amiről az előző körben is beszéltünk. Ugye Netanyahu nyilvánvalóan nemzeti konzervatív, liberális politikus, és egy erős nemzetállamban gondolkodik. Az, amit a magyar elemzők mondanak, ez csak ismétlése annak, amit a baloldali amerikai politikusok is mondtak, ugye a szenátus demokrata vezetője, aki egyébként zsidó származású, ugye azt mondta, hogy új választások kellenek, Netanyahunak le kellene mondani. Egyszerűen abszolút nem veszik tudomásul az európai mainstream politikai gondolkodók, elemzők, akadémikusok, hogy nem Izrael az, és nem Netanyahu az, aki Gázában be akart vonulni. Nekik az volt a nézetük, hogy Gázában jó lenne, ha egy független palesztin entitás létrejönne, amelyik egymás mellett tudna élni Izraellel, és én magam ebben a műsorban is többször elmondtam, hogy ennek minden feltétele adott volt Gázába. Ugye akik most megint arról beszélnek, hogy a blokádot meg kell szüntetni, hát milyen blokád az, amely sok ezer tonna vas és acél, vas és beton beszállítását lehetővé teszi, amiben a londoni metrónál hosszabb alagút rendszert lehet kiépíteni, aminek egy négyzetméterre sem arra szolgál, hogy a civileket megvédje egy háborús konfliktusba. Egy olyan ország, ahol annyi fegyver van, hogy elképesztő, hogy szerintem a Hamasnak több fegyvere van, mint a Magyar Honvédségnek összesen. Most leszámítva a tankokat, meg a repülőgépeket, helikoptereket, de a kézilőfegyverekben, lőszerben, robbanóanyagban, aknákban, bárról indítható rakétákban, eddig a lefoglalt hadanyag biztos, hogy nagyobb, mint a Magyar Honvédség egybees hadanyaga. Ez hogy került be? Ezt a szél fújta be a tengerpartról, vagy hogy került be, ha tényleg olyan blokkád volt? Ahogy ezeket be lehetett vinni, úgy be lehetett volna vinni az élelmet is, meg ahogy ennyi betont be lehetett volna vinni, abból lehetett volna szállodákat építeni, meg turista központokat. Tehát látjuk azt, hogy az a tengerpart, ami Gázánál van, az ugye délebre van a Tel Avivi tengerpartnál, Tel Aviv tengerpartja, az népszerű turistahely, a sok ranglistában a Tel Aviv a világ egyik legvonzóbb, már nyilván amikor nincs biztonsági fenyegetés, vagy legvonzóbb nyaralóhelyeként tűnik fel. Hát ilyet lehetett volna tenni. Megint csak ugye Iránnal összefüggésben én egyetlen egy olyan izraeli politikai nyilatkozatot se láttam, amely Irán megsemmisítését tűzte volna ki célul. Irán atomprogramjának megakadályozását igen, de Irán megsemmisítését nem. Miközben az iráni politikusok heti rendszerességgel adnak ki nyilatkozatot arról, hogy Izraelt fel kell számolni, rákos test, amit ki kell venni. Tehát most úgy tüntetik fel, mintha Irán
hogyha nem Iránon múlna az, hogy fel akarja számolni Izraelt. Ugye azért megint csak a bibliai perspektívát behozva, a Bibliában azt látjuk, hogy ugye a perzsa birodalomnak az ellentmondásos viszonya volt Izraelhez, ahogy egyébként az utóbbi 100 év történelmében is, ugye 48 után Izraelnek a közel-keleti térségben Perzsiával volt a legjobb kapcsolata, mint ahogy ugye a történelemből, tehát a bibliai történelemből tudjuk, hogy Círus vagy máshol Kürosznak nevezett perzsa uralkodó tette lehetővé, hogy a babiloniak által elurzolt zsidók elkezdjenek visszatérni Jeruzsálembe. Tehát akkor is volt olyan perzsa uralkodó, aki pozitív szerepet játszott. 48 után ugye a perzsa sah rendszere Izraelnek nagyon jó szövetségese volt, és Irán és Izrael között nagyon-nagyon jó kapcsolatok voltak. A térségben Iránnal volt Izraelnek legjobb kapcsolata. Irán nem indított háborút, abban az időben nem vett részt az arabok Izrael elleni háborújában, sem 48-ban, sem a következő időszakokban. Ugye az ajatollahok rendszerének a hatalomra kerülése, ugye ez egy véres puccs eredményeként jött létre ez az ellenséges viszony, és a kezdetektől az iráni rendszer vallási küldetésnek tekinti Izrael felszámolását. Ugye az Irán vallási vezetője október 7-e után azt nyilatkozta, hogy az a mészárlás, ami október 7-én történt, az Allah felsőbbrendűségét mutatja, és el fog vezetni az zsidó állam felszámolásáig. Egyszerűen sem a magyar politikai elemzők, sem az amerikai vágyvezérelt politikusok nem válaszolnak arra a kérdésre, hogy azok a részben mind szuni, mind síta iszlamisták, akik vallási küldetéseknek tartják Izrael megsemmisítését, azok mitől változnának meg. Ugye látjuk azt, hogy a tüntetések arról folynak, hogy legyen fegyverszünet, legyen béke Gázában, de ki az, aki elutasítja a túszoknak a szabadon engedését? A Hamas. De nem a Hamas, senki nem azt követi, vagy nem az a fő követelése a világ elitnek, hogy a Hamas azonnal minden feltétel nélkül engedje el a vagy kisgyerekeket, nőket, időseket, de férfiakat is, akiket túlszul ejtett. Nem ez a fő követelés, hanem az, hogy Netanyahu mondjon le. Tehát ez egészen abszurd világ. Nem az a fő követelés, hogy a nemzetközi közösség ítélje el a háborús agressziót, mert egyébként az iráni gárdának a tábornokai mi más csináltak Damaszkuszban? Milyen dolguk van az iráni gárdának a vezetőinek 60 kilométerre vagy 70 kilométerre az izraeli határtól Damaszkuszban? Mit csináltak ott? Hogy gyakorolták ők az iráni szuverenitást? Nyilvánvalóan, hát ez a háború, ugye te is sokat beszélgetsz Robert Castellel, ő elmondja, ez a háború, ez már hosszú-hosszú évek óta folyik, csak most egy szintet lépett, és ezt a szintet nem azért lépték, mert az izraeliek ugye a katonai akció keretében, vagy egy állítólagos katonai akció keretében ellenséges katonai vezetőket megtámadtak, hanem azért indult, mert Irán évtizedek óta állami célként kezeli azt, hogy Izraelt meg kell semmisíteni, ennek érdekében erőn felül, tehát gazdasági erején felül támogatja Libanonban a Hezbollahot, támogatja a vallási különbség ellenére a Hamaszt, az iszlám dzsihádot, ahol ugye nincs vallási különbség, tehát támogatja azokat a szervezeteket, amelyek Izraelt meg akarják semmisíteni, és hát ugye egy nemrégiben megjelent elemzés szerint fegyverekkel akarja, ugyanúgy, ahogy fegyverekkel árasztotta el Gázát, fegyverekkel akarja elárasztani a nyugati partot is, tehát Júdeát és Szamáriát is. Ugye az iráni cél az valóban az, hogy Izraelen belül is az arabok felkeljenek, a Júdeában, a Szamáriában is az ott élő palesztinok fegyveres harcot indítsanak Gázából is, Hezbollah is, és ő maga is besegít ebben, hogy és ennek a veszélye egyáltalán nem múlt el, ennek a veszélye gyakorlatilag minden nap fölöttünk van, és hát azt is lehet látni
szintén a bibliai proféciákban, hogy egy ilyen háborúban részben arab országokban, részben Izraeltől északra levő országok, és részben pedig Perzsia is a proféciák szerint részt fog venni. Ennek nem örülünk, hogy ez most ennyire közel került, de azt látjuk, hogy nagyon-nagyon közel van egy ilyen konfliktus, és az biztos, hogy a kérdésedre is érdemben válaszolja, hogy biztos, hogy ezt a konfliktust nem Netanyahu és nem is az izraeliek gerjesztik, hanem az iszlám, az az iszlám hatalom Iránban, amelyik regionális szerepre tör, és amelyik tulajdonképpen egy vallási kalifátust akar létrehozni a térségben az ő dominanciájuk alatt, és hát ezek gerjesztik a háborút, és fogják is, mert semmi okuk nem lesz arra, hogy felülvizsgálják az eddigi politikájukat, amikor azt látják, hogy a nyugati vezetőkre mindig számíthatnak, az utolsó pillanatban megmentik őket attól, hogy megsemmisítő vereséget szenvedjenek. Nagyon szépen köszönöm, ennyi fért ma az adásunkba. Professzor Hak Péter volt a vendégünk, egyetemi tanár, lelkész. Ez volt a Keresztkérdés, a jövő héten újra jelentkezünk.